A tavalyi évben, amikor a kardos harci ponty spicbotokkal horgáztam amúra és busára, már egyből azt tervezgettem, hogy valahogy még jobban meg kéne ezeket nyúzni, és olyan sorozatterhelésnek alávetni, amikor úgy egész nap fárasztok. Sokat gondolkodtam rajta, hogy melyik lehet az a hal, amelyik nyáron a legaktívabb, és olyan hevesen védekezik, hogy érdemes rá, illetve rájuk spicbottal horgászni. Így jutottam el az afrikai harcsához. Ez a hal ugye Magyarországon nem őshonos, úgy telepítik be úgymond szezonálisan, kisebb méretű állóvizekbe, hogy ott a horgászok erre tudjanak pecázni. Viszont ez a halfaj tökéletes úgymond kínai spicbotos horgászathoz, mert nagyon erős, és tulajdonképpen nincsenek korlátai, úgymond, hogy nem kell nagyon finom szerelékkel horgászni rá, hiszen hát a durva cuccot is ugyanolyan előszeretettel megeszi, hiszen ebben a meleg vízben rendkívül éhes, és ez egy mindenevő hal, tehát mindent felzabál. Na de hol lehet ilyen halra pecázni? Hát ahol én tavaly mentem, az Komáromban a Bocskató, ott egy pici kis kocka tóba voltak ezek az afrikai harcsák, és elterveztem, hogy idei nyáron is fogok egy ilyen afrikai harcsás pecát művelni, de én már az új kardos harcipony goldbotokkal. Azonban, mikor tervezgettem a horgászatot, akkor szembe jött velem a Facebookon egy poszt, miszerint a Tokai Kovács tó egyik kisebb továbba, a csatornatóba, ez ilyen kis csatornaszerű vékony tavacska, telepítettek afrikai harcsát. Az rögtön feltűnt, hogy ezek nem azok az átlagméretű példányok, hanem ilyen nagyon komoly méretű, akár 8-10 kilós afrikai harcsák is kerültek betelepítésre. Hát akkor biztos voltam benne, hogy nekem ide kell jönni horgászni, és nekiálltam tervezni ezt a kis kiruccanást. De még mielőtt belevágnék az afrikai harcsa horgászatába, mindenképpen fontosnak tartom, hogy ti is megtudjatok hasznos infókat erről a halfajról. Ugye nekem annó a Féder, illetve a Method Féder világbajnokságok alkalmával volt szerencsém e halnak az eredeti élőhelyén, a Dél-Afrikai Köztársaságban horgászni célzottan afrikai harcsára. Ez itt most nyilván nem az, ez egyértelmű, és az is biztos, hogy nem én tudok erről a halról a legtöbbet, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy hiteles személytől kérdezek fontos dolgokat, aki nem más, mint Huba Dávid, a Tokai Kovács tó egyik munkatársa, aki segített nekem leszervezni ezt a pecát ide. Szia Dávid! Szia Sipi! Örülök, hogy újra itt lehetett nálatok, és köszönöm szépen a meghívást. Dávid, arra kérlek téged, mint a leghitelesebb személyt, hogy néhány információt mondj el erről a halról. Elsősorban arra lennék kíváncsi, hogy ez a hal, ez honnan származik? Hát nyilván afrikai harcsa, tehát nem olyan nehéz, nem bonyolult kitalálni, de mégis hol érzi jól magát, főleg itt nálunk Magyarországon? Így van, hogy a nevében is benne van afrikai harcsának hívják, tehát onnan származik. Az Afrika gyakorlatilag egész területén megtalálható ez a hal. Ide Európában a 70-es évektől kezdve hozták be. Amit tudni kell róla, hogy meleg vízben könnyen szaporítható, gyorsan nő, és nagyon finom húsú hal, ezért lett közkedvelt egész Európában. Miért csak ilyen kicsi tavakba kerül ez betelepítésre, hiszen itt nálatok is vannak ilyen nagyobb tavak, miért nem lehet oda telepíteni? Miért csak ezekben a picikben van mindenhol? Azt tudni kell ezekről a halakról, hogy 25 fokos vízhőmérséklet felett érzik ők magukat a legjobban, viszont ez, mivel Afrikából származik, ő úgy alakult ki, hogy gyakorlatilag ilyen 16-17 fok alatti vízbe ő elpusztul. Tehát abban nem képes életben maradni, és elpusztul. És az ilyen kisebb, nálunk is ugye, hogy mondtad, van több tó, de egy ilyen kis tavat, amikor már oda visszahűl a víz, sokkal könnyebb lehalászni, és akkor úgy kivenni belőle ezeket a halakat, hogy ne pusztuljanak el benne. Egyrészt nekik se jó, illetve ez hosszú távon a vízminőséget is tönkre tudja tenni, úgyhogy ezért általában ez a megszokott, hogy ezeket könnyebb lehalászni, és ilyen kisebb méretű vizekbe teszik őket. Illetve élővízbe nem is rakható ilyen hal. Pedig, ha jól tudom, azért ez egy szívós hal, tehát ha ide kiteszem a partra, itt is életben marad jó ideig, nem? Gyakorlatilag igen, nagyon szívós hal, órákat, akár egy napot is kibír a parton, ugye tud a levegőből oxigént magához venni, nem muszáj neki vízbe lenni, nagyon bírja. Mondhatnám úgy is picit csúnyán, hogy agyonütni sem lehet, viszont a hideg vizet azt abszolút nem bírja, és percek alatt képes elpusztulni. Mivel táplálkozik ez a hal az eredeti élőhelyén, és ezzel szemben mivel táplálkozik itt nálunk Magyarországon? Alapvetően mindenevő, tehát ragadozik is, tehát kisebb halakat is elfogyaszt, illetve szó szerint bármit, amit talál. Itt nálunk általában mint egy normál harcsára, nadálja, gilisztába horgásznak rá, de egyébként csirkeszív,
kolbász, virsli, ez is mutatja, tényleg minden evő, mindennel lehet jól fogni. Tehát aminek van egy pici szaga, egy picit büdös, hogy úgy mondjam, azzal meg lehet fogni. De gondolom halneveldékbe ezt ugyanúgy pelleten nevelik, mint a pontyot, nem? Így, ahogy mondod, halneveldékbe lebegő pelleten nevelik őket. Neki folyamatosan muszáj tudni fejni levegőt venni, ezért a vízfelszínen mindig megtalálható, illetve látható ez a hal, ezért célszerű ott is etetni, és ilyen lebegő pelletekkel szokták etetni, amit azt onnan szépen leeszegetik. Ugye azt tudni kell a Tokai Kovástóról, hogy ez egy több tóból álló vízrendszer, és nagyon komolyan szakosodtatok a hazai halak horgásztatására, tehát ponty, amúr, tokhalak, jó, az mondjuk nem hazai hal, de hát az is van bőven. Tehát mégis akkor mi indokolja azt, hogy ezzel is foglalkozzatok, és ezt is betelepítsétek ide egy ilyen pici tóba. Van erre igény? Óriási igény van ezekre a halakra, azt kell mondjam. Mind horgászati szempontból, de mivel könnyű megfogni egy nagyon harcos hal, ezáltal nagyon nagy horgászati élményt okoz az embereknek, illetve aki szereti a halat, azt tudni kell róla, hogy egy teljesen szálkamentes, nagyon finom húsú hal, nagyon kedvező árral egyébként, ezért több réteg is nagyon keresi, ezért alakítottuk ki ezt a részt nekik, hogy aki szeretne, az innen akár el is viheti a halat. Ez tök jó. Az utolsó kérdésem, nem akarlak tovább feltartani, az arra irányul, hogy ugye ez a spicbotos horgászat, ez sokaknak azzal van azonosítva, hogy ez egy nagyon durva, nagyon erőszakos horgászmódszer. Szerinted, mint azért olyan, aki nagyon sokat foglalkozik halakkal, szerinted ezzel a módszerrel tudok kárt tenni az afrikai harcsában? Véleményem szerint biztosan nem lehet kárt tenni vele egy ilyen halban. Nagyon kemény csontos szája van, ettől sokkal durvább felszerelésekkel is szoktak rá horgászni, és teljesen biztosra veszem, hogy még az ilyen meleg víz ellenére sem egy kemény szájú halban semmilyen kárt nem lehet ezzel tenni. Tehát még egyszer sokkal erősebb felszereléssel is szoktak rá horgászni, és azzal sem tudnak kárt tenni benne. Egy spicbottal biztosra veszem, hogy nem esett kár a halban. Megúszszák ezt a kalandot ők is sértetlenül. Live, nagyon szépen köszönöm, hogy segítségünkre voltál, és hogy újra itt horgászatok nálatok. Igyekszem egy párat horog végre keríteni. Fussunk végig azokon a felszereléseken és végszerelékelemeken, amelyek szükségesek a hatékony afrikai harcsa spicbotos horgászatához. Hát evidens, hogy kell hozzá egy spicbot. Ami most itt a kezemben van, az egy kardos harci ponty Gold 720-as kajvóbot. Elképesztően rugalmas és erős ez a bot. Láthatatok már fárasztást, nagyon brutál. Az előbb majdnem behúzott a vízbe az afrikai harcsa. Olyan szinten erős ez a bot, hogy te csak tartani kell, hogy terhelés legyen, és onnantól kezdve a halnak szinte felőrli nullára az erejét. De ehhez kell ám főzsinór is, ugyanis ilyen himi-humi kis gyenge zsinórral nem sokra megyünk, ugyanis azt eltépi a harcsa. Ez, ami itt most rajta van, ez egy 0,33 mm vastagságú Kizuna fonott zsinór, zöld színű, erős, mint a bivaj, ezzel azért ki lehet húzgálni a jó méretű harcsákat is. A következő, ami itt rajta van, az maga az úszó. Nem cifráztam túl most ennek a rögzítését, egész egyszerűen átfűztem rajta a főzsinort, és kész is. Ez egy 8 g-os Haldorado Hard Silver Carp úszó, amely szedben is elérhető, és itt is szed formájában van használva. Eredetileg ugye busahorgászathoz lett ez a cucc optimalizálva, de hát mivel maga a horgászat menete és az elve is hasonlít a busahorgászathoz, ezért itt is tökéletesen alkalmazható. Ugye ez a szett, ez 4 méretben érhető el a kínálatunkban, van 5,
6, 8 és 10 grammos változatokban. Ennek ugye testvére a sima Silver Carp, a szenzitív Silver Carp úszó, de ez Hard Silver Carp, azért mert ez erősített és vastagított antennával van ellátva, ami ugye azért van, hogy nagyobb teherbírású legyen, és ezáltal elbírja a kosarat és a nagyméretű csali tömegét is. Ez az úszó itt ilyen gumi ütközők közé van szorítva, fölül 2, alul 1 tartja meg, ezen tud egy picit csúszkálni, ha nem csúszkálna, az sem lenne probléma, ugyanis itt a kapás azért elég heves, tehát nem kell finomkodni. A következő, ami a végszereléke látható, az 2 darab sörétólom. Ez azért van, mert a megtöltött kosár önmagában nem biztos, hogy elég. Bocsánat, a megtöltött kosár és a nagyméretű csali, nagyméretű horoggal önmagában nem biztos, hogy elég arra, hogy az úszót optimális helyzetbe merítse. Ezért kell ez a 2 sörétólom. Ennek az össztömege azt hiszem kb. 3 g, de ezt ki tudjátok tapasztalni, hogyha pecáztok ezzel a cuccal. Ez alatt található egy újabb gumiütköző, ami alatt van a spirálkosár, ami ugye az úszó szett részét képezi, ez alatt pedig megint gumiütköző. Azért van a spirálkosár 2 gumiütköző közé szorítva, hogy tudjam ezzel variálni, úgymond a csali távolságát, a csali és a kosár távolságát, ugyanis nincs horogelőke, itt a horog direktbe van rákötve a főzsinórra azért, hogy egyszerűen ne legyen gyenge pontja, illetve kevés gyenge pontja legyen a felszerelésnek. A végén található a horog, ami azért egy elég komoly Campello, ez Hayabusa K1, méghozzá az erősített modell, 2-es méretben, erre van felfűzve a csali. Hát ez azért ha kihajlik, vagy ezzel történik valami, akkor ott már tényleg baj van, de higgyétek el, hogy ennek a felszerelésnek az erőssége, ez szükséges ahhoz, hogy ezeket a jó erős, vad, kemény halakat meg tudjuk zabolázni, mert önmagában az, ha erős a spicbotunk, az tök jó, de hogyha emellé nem társul kellően erős végszerelék és zsinór, akkor valahol lesz gyenge pontja a cuccnak, és az sajnos halvesztéssel tud járni. A bot erőssége lehetővé teszi, hogy ezt a 8 g-os úszót és ezt a terhet bedobjuk vele. Érdemes alulról lendíteni, nem felülről, hogy ne csapódjon ki a kaja. Bedobás után az úszó biztos, hogy bemerül valameddig, hiszen a kosár lehúzza az antennáját tövéig, vagy antenna hegyéig, és ahogy az kioldódik, akkor elkezd fölfelé dolgozni az úszó. Most az történt, hogy ugye megcsaléztam ezzel a nagy polippal, és lehúzta a csali súlya az antennát, ilyenkor a kaja mennyiségét lecsökkentem, újra dobok. Tökéletes. És innentől kezdve várni kell a kapást, ami általában elég látványos, mint most. Úristen, felrobbant a víz ott. Azt a mindenit. Fú, de durva. Ilyenkor csak kapaszkodni kell.
Azt a mindenit. Nagyon fontos a fárasztásnál, hogy a felszerelést azt maximálisan terheljük, mert ha nem úgy teszünk, és a bot belazul, és a hal lendületet tud venni, akkor sokkal előbb megtép minket, mint akkor, hogyha folyamatosan feszítjük. Tehát maximálisan feszítjük. Ez olyan, mintha ki akarnánk tépni a halat a vízből, de nem. Ezzel a célom az, hogy fárasszak vele. Ugyanis az a bot akkor fáraszt, ha görbül, ugye? Míg az orsós botoknál a kevésbé görbülő bot is tud fárasztani az orsó miatt. Itt erre nincs lehetőség. Itt ezt terhelni kell, és megmeríteni a halat mielőbb. Nagyon fontos, hogy legyen egy hosszú merítőnyelünk. Ez az 5 méteres brutálkárp, ez ideális ahhoz, hogy elérjük vele a halat. Ugyanis ha negatívba hajlik a bot, azért még ezt se bírja, ez a bot se. Na gyere bele! Befeszíti magát, és nem megy bele a merítőbe. Hú, megvan. Nagyon fontos kellék az afrikai harcsázás során is egy kesztyű, amivel bele tudtok nyúlni a hal szájába. Mivel természetesen én nem hoztam, ezért egy dobóujjat fogtam be erre. Mi mindenre jó egy dobóujj, ugye? Simán felhúzom ide a hüvelykujjamra, ráteszem, és nem dobok vele, nyilván ezt nem kell, hanem ezzel bele tudok nyúlni a szájába, és itt a gereben fogai nem cseszik szét az ujjamat, mert az első halnál úgy nyúltam be, hogy nem volt rajtam, és természetesen alig maradt bőr az ujjamon. Na itt van. Azért ez már komoly méretű afrikai harcsa. Akkor bevágtam, akkor felrobbant a víz ott az etetésen. Elképesztő, milyen vehemenciával esett neki a kajának.
Annak ellenére, hogy általában az ilyen kis kiterjedésű tavak dugig vannak afrikai harcsával, mégiscsak érdemes rájuk etetni. Már csak azért is, mert ilyenkor legalább egy helyre gyűlnek, és aktívan táplálkoznak, és azért a táplálék konkurencia révén könnyebb őket horogra csalni. Na de mivel is érdemes etetni? Hát ugye csúzlival lehet rálövöldözni pelletszemeket, na de miért? Az egyik, ami jó választás lehet, például itt a Tokai Kovácstán az a saját pelletjük, amivel etetik a halakat. Ebből itt a lőrházba lehet vásárolni szép nagy szemű, és ezt falatozza a haresz. A másik, ami kicsit talán erősebb, az Aquagarant Uni 6-os 6 mm-es változat, valamint, ami még ennél is olajosabb, az a Aquagarant Dynamic 6 mm-es változat. Ez csúzliba téve tök jól ellőhető erre a 10 méteres távolságra nagyjából, ahova szükséges. Az etetőkosárba, ami a végszeléken van, abban is érdemes etetőanyagot tölteni. Ez most jelen esetben Aquagarant Uni 4 mm-es változat keverve Haldorado Monster Pellet Box máj és vér változattal, ami egy ilyen igazán büdös, hát kicsit olyan húslisztes, májlisztes, vérlisztes, ebben minden van, ami undi, és imádhatja a harcsa. Van benne vérpor, van benne ilyen kivonat, és az egész olyan, hát ilyen erőteljes szaggal rendelkezik. Ezt még fel lehet önteni egy kis folyékony májjal, hogy aztán adjunk az érzésnek rendesen. Ezt biztos, hogy imádni fogják a harcsák. Ugye ennek az a jelentőség ennek a kajának, ami ott a csaling fölött van, hogy a spirálkosárba beletöltve ezt a halmot, ez ott potyog ki belőle, egyenesen rá a csalira, így talán előbb észreveszi a harcsa, hiszen ugye folyamatosan potyognak be a pelletszemek, mert csúzlival etetünk, de itt pontosan oda potyog rá a pelletszem, ahova kell, a csalira. A csali, ami ebben az esetben a horogra kerül, az giliszta. Nagyon fontos viszont, hogy milyen minőségű gilisztával csalizunk, akármennyire is mindenövő ez a hal, azért az izgő, mozgó, friss giliszta az létkérdés az élőcsalis horgászatok során. Ezért mindenképpen érdemes hűtőtáskában tárolni ezeket a jószágokat. Az egyik változat az sima, egyszerű, vastag dendrobéna giliszta. Ugye ez bármelyik horgászból meg lehet venni, ilyen szép kis giliszták vannak rajta, illetve benne. Ebből lehet rátenni a horogra vagy 5-6 szálat egész nyugodtan, minél nagyobb a falat, annál előbb találja meg a harcsa. A másik, amit rejtőzik a dobozkámban, az ilyen kis hungarocell pakban van benne. Ez kanadai óriás giliszta. Ez attól óriás giliszta, hogy óriási. Most ezzel nem árultam a nagy titkot. Tehát ez ilyen hatalmas nagy kígyó. Egy ilyen dobozkába azért olyan túl sok nincsen, szóval 12 darab, vagy nem tudom, de az azért termetes falat. Ebből nem kell sokat rátenni, ebből 2 elég, különben lemeríti az úszót is. Akkora tömeget jelent 2 ilyen nagy giliszta. De az biztos, hogy ha ez beér a vízbe, akkor harcsa egy kicsit előbb megtalálja, mint a picurka falatokat. Egyszerűnek tűnik ez a módszer, és hát nyilván nem egy agysebészet, de akkor is óriási élmény ilyen halakra horgászni, ilyen felszereléssel, még akkor is, hogyha tudom, hogy a felszerelés azért elég erős, de az elemi erő, amivel küzdenek, és ahogy húznak, az brutál.
És mindezt direkt beérezni, hiszen nincsen se orsó, se semmi, csak egy bot, meg a zsinór van köztünk, és nagyon komoly ez a küzdelem így. Tényleg érdemes így letámasztani a botot. Láttam már ilyet kínai filmekben, hogy így letámasztják ide a botot, és úgy húzzák rá merítőre a halat. De tényleg kényelmes. Tényleg ez jó ötlet. Ez az. Meg is vagyunk. Íme az eddigi legnagyobb afrikai harcsám itt ma. Fantasztikus, ha elképesztő erővel küzdött. De hogy mennyire látványos és izgalmas ez a módszer, mi sem bizonyítja jobban, mint hogy a forgatást ezennel én lezártnak tekintem, hiszen bízom benne, hogy elég részletesen, és hát úgymond látványosan sikerült bemutatni azt, hogy hogyan is kell egy ilyen spitzbotos afrikai horgászatot elképzelni, de hogy mennyire vonz embereket, és nagyjából mindenki érdeklődik ezzel a módszer iránt, mi sem bizonyítja jobban, mint hogy még legalább egy 2-3 órát én itt leszek és pecázni fogok, mert aki látta, hogy ez a kajvóbot derékba hajolva dolgozik, mindenki jelezte, hogy ha lehet, akkor ő is kipróbálná ezt. Ha van rá módotok, tegyetek így ti is, és próbáljátok ki vagy ezt az afrikai harcsahorgászatot, vagy sima, egyszerű afrikai harcsahorgászatot. Nagyon jó móka, ilyenkor nyáron ennek itt van a szezonja, éljetek vele. Óriási peca.